Sziasztok! Az üdvözlésről és az etiketről beszélek. Először is formális üdvözlések. Szervusz! Szervusztok! Jó napot kívánok! Jó reggelt! Jó estét! Következőként laza üdvözlések. Szia! Sziasztok! Formális bemutatkozások. Balog Réka vagyok, örvendek, hogy megismerhetem. Balog Réka vagyok, örvendek, hogy találkoztunk. Következő informális bemutatkozások. Réka vagyok, örvendek. Réka vagyok, örülök, hogy megismertelek. Réka vagyok, örülök, hogy találkoztunk. Következő formális modor. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönöm. Szívesen, nagyon szívesen. Szívesen máskor, kérem. Következő informális modor. Kosze. Nincs mit, semmiség. Több formális modor. Elnézést, bocsánat, elnézést kérek, bocsánatot kér. Több informális modor. Bocs. Formális módok a búcsúzásra. Viszontlátásra, búcsú, szép napot, viszlát. Informális módok a búcsúzásra. Később találkozunk. Vigyázz magadra. Vigyázzatok magatokra. Sziatok. Éttermi etikett. Légy időben. Hölgyek először. Elágazás bal oldalon. Kés a jobb oldalon. Ne kocincsatok poharakat. Ne légy hangos. Halkan beszélj. Kiszolgáláskor vedd fel a szemkontaktust és mondd, hogy kérem. Olvasd el a számlát, hogy benne van-e borravaló. Ha nem, akkor legalább 10%-ot adj. Amikor elmész valakinek a házába, vigyél csokoládét, virágot vagy bort. Ne hozz liliomot vagy krizantémot. Azok a virágok temetésre valók. Később találkozunk.